Hát akkor elvarod a gumi. De tolj! Hoppa. Jó, neki, figyelj, én tudom. Ja, Józsi, holnap is dolgozni. Most örülünk. Tudtam, te! Ne várom, mit látsz, mondtam. Zöld látom, te mit csinálsz vele? Azt kell, hogy miért Kandi meg A Kandi? A kerülőbe. Kandi, fel a Pilári után a... Miért csinálj be? Úgy ne tudom! Hé, csoport! Úgy, kurva jó. A Pilári után nem a... Hajna! A Hunyadi... Hajna! Látod, ez ma tippet illet. A Hunyadi utánnak volt ez. A Hunyadi utánnak volt. Mindegy, hogy... Józsi, hogy menjen a hajnalba? Mindegy. Jó, hajnal 14. Utána mit akar? Felpumpálja maga. Nem szabad. Jóska, tedd azt a pumpát. Hogy őre pumpáltátok a magatokat? Alul! Isten csapások. Gyere már vissza.